félelmetes. Eddig sem. Ó, ezt a levegőt. Ó, ez nem is félelmetes. Ó, ez a leggyorsabb akar. Ó, ez nem is félelmetes. Ó, ez tisztára. Yeah! Imádom már! Ezt imádom! Ó, mennyire való! Ó, akkor ez tök jó! Ezt imádom már! Ez annyira való! Ó, ez nem is félelmetes. Ezt már imádom! Ó, pure sembra. E siamo? Vai,